a Fibonacci indikátor használatát szeretném megmutatni nektek ma. A Fibonacci indikátort így vesszük, balról jobbra vesszük fel. De még mielőtt bármit is csinálnak, nézzük meg a beállításokat, amit már is letörlünk, kezdjük újra. Tehát a Fibonacci-nak a beállítása ugye itt történik. Be lehetne kiállítani az indikátor háttérszínét, mennyire legyen erős. Én egy nagyon-nagyon enyhe háttérrel szoktam használni, vagy akár teljesen ki is kapcsolható. Én nekem be van pipálva, hogy mutassa az árat, már ha nem, akkor csak a százalék van, ami nekem nem egészen elegendő. Így rögtön látom a belépési árakat, vagy a sávokat, hogy vagyis az értékek azok ne érték legyen, hanem százalék, tehát ne a 0,236-os, hanem a százalék legyen, hogy jobb oldalt legyen a kijelző, hogy jobb oldalon legyen a felsorolás, illetve hogy ne a vonal fölött, hanem konkrétan a vonal közepén legyen. Ugye a font size-zal pedig a számoknak a méretét tudod állítani. Hát ez elégés. Oké. Akkor nézzük csak ezt a Fibonacci-t, ugye, hogy az a 0,236, a 0,382, a 0,618, a 0,786, azok valójában ugye a százalékok, ezt állítottuk be az előbb, hiszen a mozgásnak van kezdeti és végpontja, ami közte van, azt osztja fel százalékos értékekre. Hova tegyük a kezdeti és a végpontot? Általában ez szokott lenni az óriási nagy dilemma. Ugye balról jobbra húzzuk, balról jobbra tesszük fel mindig a csátra. Ha pontosan és jól helyezzük el, akkor hát kb. 75-85%-ban ad pontos eredményt, de ha csak ukbuk-fuk kutyafuttába fölrakjuk, akkor is olyan 60%-ban jó közelítést ad. Ha emelkedésről beszélünk, akkor az alja és a vizsgált szakasz csúcsára rakom fel. Ha nem tudod, hogy hol vannak az aljak és hol vannak a csúcsok, akkor van itt egy olyan indikátor, hogy a fraktál, Williams fraktál, amit kiraksz, és rögtön mutatja neked szépen az aljakat, csúcsokat. Ugye hát a piros az alj értelemszerűen, zöld föl, háromszög, az pedig a csúcsok. Mivel hogy itt viszonylag sok alj és csúcs van, ezért igazából el kell dönteni azt, hogy melyikre fogjuk felrajzolni. Én mindig a csúcstól csúcsig nézem, hiszen az ár elérte azt. Felhúzhatjuk rövidebb, illetve hosszabb trendre. Például vizsgálhatjuk ezt a szakaszt, vagy ezt a szakaszt, vagy ezt a szakaszt. Attól függ, hogy milyen időtávban gondolkodunk, a rövidebb időtávot nézzünk, vagy hosszabbat. A lényeg, hogy mindig befejezett legyen az a trend. Tehát, hogyha rövidebb időtávot nézünk, akkor itt elindult a trend, felfelé, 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 itt befejeződött, hiszen itt jött egy lefelé trend. A lefelé trend innen indult, és idáig tartott. Aztán megint elindultunk fölfelé, majd itt befejezte az emelkedést. Itt befejezte a csökkenést, itt befejezte az emelkedés, és így tovább, hiszen a piac az nem nyílegyenesen megy fölfelé. Tehát én igazából, hogyha a tegnapi napot nézzük, akkor leütötte az alját a BTC, innentől kezdve láttunk ott egy csúcsot. Ha ide felvettük volna a Fibonacci-t, akkor látjuk, hogy a 78,6-os szintre visszakorrigált. Az már nagyon-nagyon mély korrekció. Ott akár jöhettünk volna
egészen idáig lefelé. Ott már nem ülünk be. A legjobb beszállási pontok a Fibónál, már is felnézem és mutatom, ami nekem narancssárgával van. Ne értékenként, tehát vonalként nézzetek a Fibóra, hanem sávokra gondoljatok, ami azt jelenti, hogy kicsit bemenjétek, hogy itt van egy sávunk, illetve itt van egy sávunk, ami nekünk tökéletes beülő. Hogyha nagyon-nagyon szalad a szekér, és majd fogok mutatni egy olyan helyzetet, amikor nagyon-nagyon szalad a szekér, akkor valószínűleg nem fog már ide visszakorrigálni se 38-2 és 50-re, lefelé meg aztán pláne, hanem a 23-6-os szintet elérve már jó beülő, de ezt a helyzet adja meg, ezt előre így nem lehet megmondani. Alapjában véve a 23-6-os az nem egy igazán jó beülőpont. Ez jó beülőpont, a 38 2 és az 50% közti pont, a tökéletes beülő pont pedig az 50 és a 61-8-as közti sáv. Sávokba gondolkodjatok. Tehát 54.433 és 54.873 között valahol szeretnél beülni. Mondjuk 54.500, 600, 700, valahol így. Oké, ha ez megvan, akkor nézzük meg konkrétan a mostani, ez egy friss, ugye mai BTC, illetve tennap indultál visszafelé, fölfelé. Nézzük meg, hogy minthogyha ezek itt nem lennének. Jó, menjünk szépen időrendben. Elindultunk fent. Ugye 1 órás nézünk, nem nézek 15 percest, meg ilyeneket. Majd láttuk, hogy elérte ezt a csúcsot, innentől kezdve korrigált. Ha ide felvettük volna a Fibót, ugye most beszéltük meg, pillanat, kicsit kijjebb húzom, hogy ezek a jó beszállási szintek. A 78-6-os, majd arról fogok beszélni, csak nem ebbe a videóba, mert az is még egy jó szint lehet, de nem jelen pillanatban. Tehát, ha elérte ezt a helyet, és itt beülünk, beraktunk volna egy beülőt, vagy netántán ugye megyünk a saját legjobb beülésünk szerint, tehát ebbe a sávba valahol 50.600 és 50.900 között beülünk. Nem biztos, hogy ez lett volna a jó megoldás, kivéve akkor, hogyha mondjuk bírta volna a tőkénk, a fedezetünk, illetve attól függ, hogy tőkeáttét, vagy mit csinálunk vele, futures-en vagy spoton ülünk be, mert hogyha leesik ide, és itt tényleg a szózó is a saját tőkénk a meghatározó, akkor nem biztos, hogy jó lett volna. Nézzünk egy másikat, ahogy mentünk fel az időben. Ugye ez volt az első, aztán lekorrigált ide. Innen elindult, hű, itt már mindenki fogta a fejét, atya úristen, lemaradtam róla, most mi lesz? Ez a vonat el fog menni. Nem megy el a vonat, sosem megy el a vonat, hanem fölvesszük, ugye nézzük a csártot, itt még nem, láttuk, még följebb megy, ha ráraktuk, még följebb megy, most már biztos, hogy lemaradtunk. De ugye itt ugye láttuk, hogy elkezd visszafelé korrigálni. Akkor igazából már is mutatom, ezt még nem látjuk. Ami itt van, ez még nincs. Mi csak ezt látjuk, hogy visszakorrigált. Igen ám, akkor üljek be a 23, bocsánat, kicsit kijebb húzom. Így, hogy lássuk az értékeket. Üljek be 23.6-nál? Nem ülünk be 23.6-nál, mert ott még bármi lehet. Kivéve, majd mutatom azt a dolgot, hogy mikor ülünk be 23.6-nál. Ez is lehetett volna, hogyha te biztos vagy abban, hogy ki fogod bírni mondjuk 50%-ig a tőkéddel a beülést. Viszont, hogyha, amit mondtam, hogy sávokra osztod a beülést, és azt mondod, hogy ez az első sáv, ahol én beülök. Nem érdekel, mit csinál. Különben. Nagy lett. Mindegy.
Tehát ez az első sáv, ahol beülök, ez a második sáv, ahol én úgy döntök, hogy beülök, tehát valamelyik a kettő közül, akkor, ha megnézzük, és mondjuk pontosan vesszük föl, az mennyi? 55-5-23. Nem játszadozunk a vonalak húzásával, mert sose lesz pontos, hanem itt a koordinátát megadjuk, az 55-5-23, azt hiszem. 55-5-23, és az alja itt 49-5-0-1. Azt is beállítjuk a koordinát, 49-5-0-1. Oké. És abban a pillanatban ugye látjuk, hogy rettenetesen megközelítette az 50%-ot, ami 52-5-12 lenne, ellenben csak 52-5-20-ra ment rá. Tehát ne vonalakra és pontokba gondolkodjatok, hanem sávokba, mert itt nem szálltatok volna be. Na már most tételezzük fel, hogy ebben a sávban beszálltunk. Ugye, rakok ide egy horizontális vonalat, magyarul viszintest. Általában úgy szokták a nagyok ezeket a hirtelen trédeket, hogy ha itt beülök, nulláig tolom. Itt realizálnak mondjuk egy 50%-ot. Ha tovább megy, mint ahogy láttuk, hogy tovább ment, akkor annak örülünk. Ha még tovább megy, akkor annak még jobban örülünk. De, hogy ne az legyen, hogy fölmegy, és akkor szépen végignézzük. De végülis azt is megcsináljuk, hogy itt nem realizálunk nullánál, hanem bízunk benne, hogy hú, hát akkor ez most 100 000, és szépen kiüljük, viszont ugye a stop loss ne felejtsük el, ha már egyszer ide is felment, erre az 56 000-re, erről az 52.894-ről, hogy a stoppot mondjuk berakjuk 53.222-re. Ha végignézzük azt, hogy ide fölment, és leesik, akkor sem mínusszal szálltunk ki. Rettenetesen fontos. Ne nézd végig azt, hogy még ezt áttöri, és majd mi lesz. Mert itt a beülést, mikor már átmente onnan, már persze van, amikor megfordul, de pszichológiailag azért megviseli az embert, főleg, hogyha kezdő. Tehát ez történt volna tegnap. Nézzünk meg egy múltbeli eseményt, mondjuk, ahol jó lett volna az a 23-6-os beugróka, az hol van? 7. hó, 8. Aha, itt volt a Trump. Ugye kósza hajszálunkat itt próbálták megmerényelni, illetve meg is merényelték. Ugye ebben a sávban elindultunk fölfelé. Ezt én itt még korrekciónak tartom, tehát nem itt volt a lövés, hanem körülbelül, igen, ezután volt a lövés. Tehát akkor ezt mondjuk rakjuk ide, de rakjuk ide is, igazából ez most így nagyjából lényegtelen. Jövünk szépen felfelé. Kevés, hú, 16-án azt a mindenit, ez a vonat már elment. Nem ment el a vonat. A vonat sosem megy el, max egy nagyon picit később szállunk fel, mert általában visszajön értünk. Ha nagyon megyünk felfelé, akkor lép életbe a 23-6-os belépési pont, ami kockázatos pont, mert hogyha ezt a felét nem látjuk még a csártnak, tehát letakarom, ezt itt nem látjuk, csak idáig, akkor azt fogjuk látni, hogy de nem, egy pillanat, mert így csalunk. Style, background. Dur. Nem látjuk a csártnak. Innentől kezdve, ahogy megyünk felfelé, atyavilág, jó, de jó, elindultunk fölfelé, úristen, de jó, majd elkezdett visszajönni. Mit csinál ilyenkor az agy? Hú, realizálni kéne. Hűha, realizálni kéne. Igen. Csak még mindig lejjebb jött. Ha itt a 23-6-osnál ültünk be, itt rengeteg ember nyomkodja már a gombozt, hogy elgondolkodik rajta, hogy atyavilág, most mi lesz? Miért nem realizáltam ott fönn a csúcson? Húha, atya úristen. Ez a tűrőképesség, és az, hogy mennyire veszélyes beszállni 23-6-on, de persze ugyanilyen az összes többinél is, ezt saját magadba kell lefocizni,
hogyha mondjuk beszálltál $100, $20, $10, teljesen mindegy, abból te hányad részét, vagy mennyit van hajlandó elbukni. Mert ha teli vagy mit, Tóth Jakab, akkor azt mondod, hogy $100, mit bánom én 5x-en, ha elbukom a 100-ast, az is jó. Tehát, hogyha kibírod ülni, akkor egyszer csak bam, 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 és ugye innen meg már látjuk, felugrattunk egészen 70.081-ig. Tehát, ha itt bekaszálunk, vagy beülünk 62, hát ez legyen 63.000, egy 7000-es szakaszt elég csúnyán lebírunk kaszálni. Mire jó még a Fibonacci? A Fibonacci még arra jó, hogyha ezt a vonalat nem, ugyanis van egy olyan beállításunk, hogy Extended Line Left, Extended Line Right. Kiterjeszti a vonalakat jobbra és balra is. Akkor ezzel látjuk, hogy a 78-as 6-os szint az egy ellenállási vagy támogatási szint. A 61.8 is egy ellenállási vagy egy támogatási szint. Attól függ, hogy lefelől, alulról vagy felülről próbálkozunk. 38.2-es érdekes, az is egy ellenállási vagy támogatási szint. 23.6. Ha sávokban gondolkodunk, már pedig abba az is egy ellenállási szint. Érdekes, nem? Hogy visszajön. És akkor nézzük meg, ugye fölmentünk, elkezdtünk lefelé csökkenni. Ugye 70.000-ről, most a nagy esésnél. Mi történt? 23.6-os szint, amit az előbb berajzoltunk, aminek igazából itt már az égvilágon semmi köze. Ha sávba gondolkodunk, és mondjuk nem ennyire nagyon durván, hanem mondjuk a hasonló durvasággal, akkor látjuk, hogy azok is egy ellenállási szintek. Na, az 50 is, 61.8 is, igen, de hülye vagyok, rosszul mutattam. A 61.8 is, 78.6 is. Tehát magyarul a Fibonacci szintek bizonyos szintig, mivel hogy önbeteljesítő hatása van a Fibonaccinak, mert annyian használják, és mindenki ott akar beülni, és ott akar kiszállni, amiről majd egy másik videóban, hogy szállunk ki, miért szállunk ki, meddig megyünk, ezért önbeteljesítő hatása is van. Magyarul érdemes használni, mert mondjuk mindenki ezt használja, és nem fog meglepetésként érni a piacon a történés. Nézzük át, hogy mit tanultunk ma. Ugye megtanultuk, hogy balról jobbra húzzuk az indikátort. Hogy pontosan helyezzük el, mert nagyobb százalékban ad pontos eredményt. Mit tanultunk még? Hogy csúcsra és aljra, illetve aljra vagy csúcsra lapnunk, attól függ, hogy csökkenő vagy emelkedő trenden nézzünk. Megtanultuk, hogy kell értelmezni a Fibó szinteket, nem pontonként, nagyon fontos, hanem sávokba gondolkodjunk. Megtanultuk, hogyha hosszabb távra gondolkodunk, akkor nagyobb időtávon vesszük fel. Tehát 1 óra helyett 4 óra, vagy egy napos. Ez igazából csak attól függ, hogy DT-be gondolkodunk, akkor rövid időtávban, hogyha hosszabb távra, akkor nagyobb intervallumot nézünk, mert 4 órásban, ugye 4 órásban a mostani emelkedésnél még nem szálltál volna be. Márpedig ugye a legtöbb trader nem kapkod, hanem hosszabb távra gondolkodik, tehát igazából ide venné fel a Fibonacci-t, ami azt jelenti, hogy csak hogy nekem ott most volt egy pillanat, oké. Ha 4 órás nézzük, és levesszük a kiterjesztést, akkor bizony 55, mondjuk 500-nál lenne egy olyan beülő, amire azt mondom, hogy jó, most ha felfelé fogunk továbbra is menni, akkor ez egy jó beülő lehet már. A legjobb az az 52.500 és az 51.7 közt lenne. A kérdés az az, hogyha eddig lejön, bemered-e vállalni, hogy megyünk tovább felfelé, vagy nem. Ez mindig egyénfüggő, de a Fibonacci erre is jó. Sziasztok!